Helyreáll a rend. Eltelt 4 óra. Délután volt már. A nap lassan alászállt. A vezérlőteremben ismét működött a légkondicionálás, és a számítógép is kifogástalanul végezte a dolgát. Amennyire meg tudták állapítani, a szigeten tartózkodó 24 személyből 8-an meghaltak, és további 6-an eltűntek. Mind a látogatóközpont, mind a szafari kastély ismét biztonságban volt, s a jelek szerint a külső védelmi övezetet sem fenyegették dinoszauruszok. Segítségkérésük eljutott a San Joséi hatóságokhoz. Már útban is volt a kosztarikai Nemzeti Gárda egy egysége, továbbá a légimentők, hogy a kórházba vigyék Malcolmot. A kosztarikai gárda azonban feltűnő óvatossággal tárgyalt velük telefonon. Nyilván hívások sora futott ide-oda, San José és Washington között, míg a segítség végül útnak indult. Most már csak múlt a nap. Tudták, ha a helikopterek nem jönnek hamar, reggelig kell várniuk. Addig pedig nem volt mit tenni, csak várni. A hajó útban volt visszafelé. A matrózok rátaláltak a 3 fiatal raptorra, amelyek az egyik hátulsó rakodótérben játszadoztak, és végeztek velük. Isla Nubláron minden jel szerint elmúlt a közvetlen veszély. Mindenki vagy a látogatóközpontban, vagy a kastélyban volt. Tim egyre jobban belejött a számítógép kezelésébe, és most éppen új képet jelenített meg a képernyőn. Állatok összesen 292. Várt 292. Talált 203. Hát ez meg mi az ördög? Kiáltott fel Gennaro. Most meg kevesebb állatot jelez a gép? Grant bólintott. Aligha nem. Eli hozzátette. A Jura Parkban végre helyreáll a rend. Ezt hogy érti? Létrejön az egyensúly. Grant a monitorokra mutatott. Az egyik képen hipszilofodonták csapata szökött a magasba, amint nyugat felől Velociraptor falka lépett be a képbe. Órák óta nyitva állnak a kerítések, mondta Grant. Az állatok keverednek egymással. A populációk egyensúlyba jutnak. Valódi, jurakori egyensúlyba. Nem hiszem, hogy bárki ezt akarta volna, mondta Gennaro. Az elképzelés így szólt, hogy az állatok sosem fognak összekeveredni. Márpedig most összekeverednek. Egy másik monitoron Grant látta, amint a nyílt mezőn át raptor csorda vágtat teljes sebességgel egy 4 tonnás hadrosaurus felé. A hadrosaurus megfordult és menekülni próbált, ám az egyik raptor még a hátára is ugrott, és az áldozat hosszú nyakába harapott, míg a többiek előre rohantak, köröztek körülötte, a lábába kaptak, és felugrottak, hogy a hasába vágják rettenetes karmukat. A 6 raptor percek alatt leterítette a náluk sokkal nagyobb állatot. Grant némán, tágra nyitott szemmel figyelt. Valahogy így képzelted? kérdezte tőle Eli. Nem is tudom, hogy képzeltem, felelte a férfi. Nem egészen így. Muldoon csendesen megjegyezte. Szóval jelek szerint pillanatban az összes felnőtt raptor odakin van. Grant először oda sem figyelt rá, csak bámulta a monitorokat, a hatalmas állatok közt lejátszódó drámai jeleneteket. A déli részen a Stegosaurus tüskés farkát lengette, és óvatosan kerülgette a kis Tyrannosaurust, amely érdeklődve figyelte, és időnként eredménytelen kísérleteket tett arra, hogy belekapjon a tüskékbe. A nyugati négyszögben a felnőtt triceratopszok egymás között verekedtek. Újra meg újra egymásnak rontottak, és összeakasztották a szarrukat. Az egyik állat már a földön hevert, és halál tusáját vívta. Muldoon ismét megszólalt. Már legfeljebb csak 1 óráig lesz elég világos odakint, Grant doktor. Mármintha tényleg meg akarja keresni azt a fészket. Igaza van. Kapott észbe Grant. Meg akarom keresni. Az jár az eszemben, mondta Muldoon, hogy amikor majd jönnek a kosztarikaiak, ők alig, hanem katonai problémának tekintik majd ezt az egész szigetet. Célpontnak, amelyet a lehető leggyorsabban meg kell semmisíteni. Azt nagyon helyesen teszik, mondta Gennaro. A levegőből fogják bombázni, folytatta Muldoon. Talán napalmmal, de lehet, hogy még ideggázt is bevetnek majd. Remélem is,
helyeselt Gennaro. Ez a sziget túl veszélyes. Az összes állatot el kell itt pusztítani. Minél előbb, annál jobb. Az nem megoldás, szólt közbe Grant. Felállt. Induljunk. Azt hiszem, maga nincs tisztában a helyzettel, Ellen, mondta Gennaro. Nekem az a véleményem, hogy ez a sziget túl veszélyes. Meg kell semmisíteni. Minden állattal végezni kell ezen a szigeten, és a kosztarikai gárda éppen ezt fogja tenni. Szerintem az ő szakértelmükre kell bíznunk magunkat. Intézzék ők el a dolgot. Érti, amit mondok? Tökéletesen, felelte Grant. Akkor meg mi a gondja? Kérdezte Gennaro. Hadműveletről van szó. Tegyék a dolgukat. Grantnek a hátában nyilallott a fájdalom, ott, ahol belemart a raptor. Nem, mondta makacsul, ezt nekünk kell elintéznünk. Bízzuk a szakemberekre, mondta megint Gennaro. Grantnek hirtelen eszébe jutott, hogyan talált rá Gennaróra alig 6 órája, amikor rettegve gubbasztott egy teherautó vezetőfülkéjében, és hirtelen felforrt benne a méreg. Vállon ragadta az ügyvédet, és a betonfalnak taszította. Hát ide figyeljen maga kis csirkefogó! Maga is felelős ezért a helyzetért, és vállalni is fogja a felelősséget. De hiszen vállalom! Nyögte köhögve Gennaro. Egy fenét vállalja! Kezdettől fogva más sem tesz, mint igyekszik kibújni a felelősség alól. Az ördögöt! Csődbe húzta a befektetőket. Belevitte őket egy vállalkozásba, amit fel sem fogott. Résztulajdonosa lett egy üzletnek, de nem gyakorolt felügyeletet fölötte, nem ellenőrizte egy olyan személy cselekedeteit, akiről tapasztalatból tudta, hogy hazug ember, és hagyta, hogy ez a személy a történelem legveszedelmesebb technológiájával játszadozzon. Én igenis állítom, hogy maga kibújt a felelősség alól. Nem vállalta. Gennaro ismét köhögött. Jó, hát akkor most vállalom. Nem, mondta Grant. Még mindig bujkál előle. De ennek most már vége. Elengedte Gennarót, aki előrehajolt és levegőért kapkodott. Grant Muldoonhoz fordult. Hogy állunk a fegyverekkel? Hálóink vannak meg, áramütést adó terelőbotjaink. Mennyire jók ezek a botok? Kérdezte Grant. Olyanok, mint a cápák elleni védőkarók. A csúcsokon lévő kapacitor érintésre áramütést ad. Magas feszültség, gyenge áramerősség. Nem halálos, de mindenképpen bénító. Az nem lesz elég, mondta Grant. A fészekben semmiképp. Miféle fészekben? Kérdezte még mindig köhögve Gennaro. A raptor fészekben, válaszolta Eli. A raptor fészekben? Grant tovább faggatta Muldoont. Rádiójeleket sugárzó nyakörveik vannak? Persze, hogy vannak, felelte az. Hozzon egyet. Van még valami, ami védekezésül használható? Muldoon csak a fejét rázta. Hát akkor hozzon, amit tud. Muldoon elment. Grant Gennarohoz fordult. A szigetük teljes csőd, Mr. Gennaro. Az egész kísérlet maga a csőd. A mocskot el kell takarítani. Csak hogy ezt addig nem tehetjük meg, míg meg nem tudjuk, mekkora a baj. Ez pedig annyit jelent, hogy meg kell keresnünk a fészkeket a szigeten. Főként a raptor fészkeket. Rejtve vannak valahol. Meg kell találnunk és meg kell vizsgálnunk őket. Meg kell számolnunk a tojásokat. Számba kell vennünk minden egyes állatot, amely ezen a szigeten született. Utána aztán felégethetjük. De előbb van még egy kis tennivalónk. Eli a fali térképet nézte, amely most az állatok mozgás körzetét mutatta. Tim a billentyűket nyomkodta. Eli a térképre mutatott. A raptorok a déli szektorban tömörülnek, ott, ahol vulkáni gőz tör fel a talajból. Lehet, hogy a meleget szeretik? Van arra alkalmas rejtekhely? Úgy tűnik van, felelte a botanikus nő. Hatalmas betongát van ott, nehogy a víz elárassza a déli síkságot. Nagy föld alatti terület, víz és árnyék. Grant bólintott. Akkor ott lesznek. Eli folytatta. Azt hiszem, a part felől is van bejárat oda. A kapcsolótáblához fordult. Tim, mutasd meg a réseket a gáton, kérlek. Tim azonban nem hallotta. Tim! A fiú a billentyűk fölé hajolt. Egy pillanat, szólt.
Találtam valamit. Mi az? Egy jelzés nélküli raktárhelyiség. Nem tudom, mi van benne. Hát, ha fegyverek, mondta erre Grant. Mind ott álltak a gépház épülete mögött. Kinyitották a talajba süllyesztett vas ajtót, felemelték a napfényre, s alatta előtűntek a mélybe vezető betonlépcsők. Átkozott Arnold, mondta Muldoon, miközben fájós lábát húzva lefelé ugrált a lépcsőkön. Fogadok, hogy mindvégig tudott erről. Nem biztos, mondta erre Grant, meg sem próbált ide lejönni. Akkor meg Hammond tudta. Valakinek csak tudnia kellett. Tényleg, hol van most Hammond? Még mindig a kastélyban. A lépcső aljára értek. Odalent több sornyi gázállarc függött a falakon, mind műanyag tartóban. Beljebb világítottak lámpáikkal, s ott több nehéz, méteres üvegkockát vettek észre, acélfedővel a tetejükön. A kockákban Grant kis, sötét gömböket látott, mintha óriás borsdarálókkal lenne teli a szoba, gondolta. Muldoon felnyitotta az egyik tartály tetejét, benyúlt, s kihúzott egy gömböt. Összeráncolt homlokkal forgatta a fényben. Ez nem igaz, szólt halkan. Miért? Mi az? Kérdezte Grant. Moró 12, felelte Muldoon. Légzésbénító ideggáz. És ezek itt gránátok. Csupa gránát. Akkor induljunk, mondta komoran Grant. Szeret engem, mondta mosolyogva Lex. A látogató központ garázsában álltak a kis Raptor mellett, melyet Grant fogott az alagútban. A kislány a ketrec rácsai közt benyúlva simogatta az állatot. Az a kezéhez dörgölőzött. Azért jobb lesz vigyázni, figyelmeztette Muldoon. Pocsékul harapnak. De szeret engem, ismételte Lex. Clarence-nek hívják. Clarence-nek? Annak, felelte a kislány. A bőrnyakörv a hozzáerősített fémdobozkával együtt Muldoon kezében volt. Grant hallotta is a magas, sípoló jelet a fülhallgatóban. Nehéz a nyakörvet az állatra rakni? kérdezte. Lex tovább simogatta a Raptort a rácson át. Mibe, hogy nekem engedi? mondta. Én a helyedben nem próbálnám meg, szólt Muldoon. Kiszámíthatatlanok. Én pedig fogadok, hogy nekem megengedi, makacskodott Lex. Így hát Muldoon odaadta neki a nyakörvet. Lex pedig odatartotta, hogy a Raptor megszagolhassa. Aztán szép lassan az állat nyaka köré csúsztatta. A Raptor szinte hirtelen élénk zöldre változott, amint Lex becsatolta, majd a csat fölé kapcsolta a tépőzárat. Amint végzett vele, az állat megnyugodott, s a színe megint elhalványodott. Még ilyet, döbbent meg Muldoon. Ez kaméleon, mondta Lex. A többi Raptor erre nem volt képes, mondta elgondolkodva Muldoon. Ez a vadon született állat úgy látszik más. Erről jut eszembe, fordult Granthez. Ha mind nősténynek születik, hogyan szaporodnak? Végül is még mindig nem magyarázta meg, mi van azzal a béka DNS-sel. Nem a béka DNS a lényeg, felelte Grant, hanem a kétéltű DNS. De a jelenség főként békák esetében jól dokumentált. Különösen a nyugat-afrikai békáknál, ha jól emlékszem. Miféle jelenségről van szó? Nem váltásról, mondta Grant. Egyszerűen nemet változtatnak. Elmagyarázta, hogy számos növény és állatfajról tudják már, hogy képes élete során megváltoztatni a nemét. Orchideákról, bizonyos halakról és kagylókról, és legújabban a békákról. Egyes békák, melyeket korábban láttak tojásokat rakni, képesek voltak néhány hónap leforgása alatt tökéletes hímmé átalakulni. Először a hímek harcra kész magatartását öltötték fel. Aztán megtanulták a hímek párzási hívófüttyét, stimulálták a hormonokat, és hím-gonádokat növesztettek, s végül sikeresen párosodtak nőstényekkel. Maga viccel, mondta Gennaro. És mitől következik ez be? A jelek szerint az átalakulást az olyan környezet váltja ki, amelyben minden állat azonos nemű. Ebben a helyzetben bizonyos kétéltűek elkezdenek spontán módon nőstényből hímmé alakulni. És úgy gondolja, hogy ez a történet a dinoszauruszokkal is?
Hát, amíg nem találunk rá jobb magyarázatot, mondta Grant, addig igen. Úgy gondolom, hogy ez történt. Nos, megkeressük végre azt a fészket. Bezsúfolódtak a jeepbe, és Lex kiemelte a raptort a ketrecből. Az állatka egészen nyugodtnak, szinte szelídnek látszott a kislány kezében. Lex még egyszer utoljára megveregette a fejét, aztán elengedte. Az állat nem akart elindulni. Menj már! Sic! Szólt rá Lex. Futás haza! A raptor megfordult, és beszaladt a sűrűbe. Grantnél volt a vevő, a fején a fülhallgató. Muldoon vezetett. A kocsi bukdácsolva száguldott a főúton dél felé. Gennaro Granthez fordult, és megkérdezte. Vajon milyen az a fészek? Azt senki sem tudja, felelte a tudós. De hát én úgy tudtam, hogy maga már ásott ki ilyet. Én fosszilis dinoszaurusz fészkeket ástam ki, mondta Grant. De a fosszíliák, a kövületek eltorzulnak az évezredek súlya alatt. Kialakítottunk bizonyos feltevéseket, egy-két hipotézist, de hogy a valóságban milyenek voltak a fészkek, azt nem tudja senki. Grant közben a sípjelre fülelt, és kezével jelezte Muldoonnak, hogy nyugatabbra tartson. Egyre inkább úgy látszott, hogy Ellie-nek volt igaza. A fészek a déli, vulkáni mezőkön van. Grant megrázta a fejét. Tudnia kell, hogy még egyes ma élő csúszómászok, például a krokodilok és aligátorok fészekrakási és fészkelési viselkedéséről is keveset tudunk. Olyan állatok ezek, amelyeket igen nehéz tanulmányozni. Ismeretes azonban, hogy az amerikai aligátoroknál csak a nőstény őrzi a fészket, és várja be a tojások kikelését. Koratavasszal, párzás idején a hím aligátor napokon át fekszik a nőstény mellett, és buborékokat fúj a pofájára, hogy hajlandóvá tegye a befogadásra, míg végül eljuttatja odáig, hogy az felemeli a farkát, és engedi, hogy a hím behelyezze a péniszét. Mire azonban a nőstény megépíti a fészket. 2 hónappal később a hímnek már rég nyoma veszett. A nőstény vad elszántsággal őrzi az 1 méter magas, kúp alakú fészket, és amikor a fiókák nyüszíteni kezdenek, és kifelé bújnak a tojásból, gyakran segít nekik széttörni azt, majd pedig a vízhez lögdösi őket, sőt, néha a szájában viszi őket odáig. Vagyis a felnőtt aligátorok védik a kicsinyeiket? Úgy van, mondta Grant. Még egyfajta csoportos védelem is ismeretes. A fiatal aligátorok jellegzetes kiáltást hallatnak, ha bajban vannak, amelyre bármely felnőtt, amelyik hallja, akár szülő, akár nem, azonnal a segítségére siet, és minden erejével heves támadásba kezd. Nem csupán fenyegető, ijesztő magatartást vesz fel. Azonnal, teljes erővel támad. Ó, Gennaro elnémult. A dinok viszont nem hüllők, jegyezte meg szárazon Muldoon. Pontosan. Meg lehet, hogy a dinoszauruszok fészkelési szokásai sokkal inkább rokoníthatók egy sor különféle madáréval. Vagyis a dolog lényege, hogy nem tudja, mondta Gennaro, most már ingerülten. Fogalma sincs, milyen az a fészek. Nincs, mondta Grant. Nem tudom. Remek, morogta Gennaro. Ennyit érnek a híres neves szakértők. Grant fel sem vette a megjegyzést. Már érezte a kén szagot. Előttük pedig már feltűntek a vulkáni mezők gőzoszlopai. Forró a talaj, gondolta Gennaro, amint elindult. Tényleg forró. Itt-ott pedig bugyborékolt, és sarat köpött a magasba. Az orfacsaró, kénes oszlopok sisteregve emelkedtek válmagasságig. Gennaro úgy érezte, mintha a pokolban sétálna. Grantre nézett, aki a fejhallgatóval a fülén haladt mellette, s a sípjelekre figyelt. Cowboy csizmában volt, farmerben, virágos, kívül hordott ingben, és láthatóan mit sem vesztett hűvös nyugalmából. Gennaro viszont egy cseppet sem volt sem hűvös, sem nyugodt. Halálos félelem lett rajta úrrá, amiért ezen a bűzös, pokoli helyen kell lennie,
ahol ráadásul a velociraptorok is ott ólálkodnak valahol. Nem is értette, hogyan tud Grant ennyire nyugodt maradni. Vagy a nő, Ellie Sattler, ő is velük jött, és nyugodtan nézelődött. Magát ez nem zavarja? Kérdezte Granttől Gennaro. Úgy értem, nem izgatott? Ennek meg kell lennie, felelte Grant. Többet nem is szólt. Csak mentek előre a bugyborékoló gőznyílások között. Gennaro az övére csatolt gázgránátokat markolázta idegességében. Elliehez fordult. Mondja, miért ilyen nyugodt, Grant doktor? Miért nem izgatja ez az egész? Lehet, hogy nagyon is izgatja, felelte Ellie. De az is tény, hogy egész életében ez járt a fejében. Gennaro bólintott és elgondolkodott, vajon milyen érzés lehet ez, s hogy van-e valami, amire ő egész életében várt. Arra jutott, hogy nincs ilyen. Grant hunyorgott a napfényben. Egy állat alakja rajzolódott ki halványan a gőzfelhők mögött. Ott ült, és őket figyelte. Aztán elszaladt. A raptor volt az? Kérdezte Ellie. Azt hiszem, igen. Vagy egy másik, de mindenképpen kölyök. Csak nem vezetni akar minket. Az is meg lehet. Ellie már elmesélte Grantnek, hogyan játszottak vele a raptorok a kerítésnél, hogy lekössék a figyelmét, míg egy másik a tetőre mászik. Ha ez igaz, ez a viselkedés olyan szellemi képességeket feltételez, amelynek a földi életformák között szinte alig akad párja. Közönségesen és klasszikusan mindössze 3 fajról feltételezik, hogy képes terveket szőni és kivitelezni. A csimpánzokról, a gorillákról és az emberről. És most kiderül, lehetséges, hogy egy dinoszaurusz is képes erre. A raptor újra megjelent. Kifutott a fényre, majd sivítva elugrott. Tényleg úgy tűnt, vezeti őket. Gennaro elkomorult. Mennyire értelmesek ezek? Ha mint madarakra gondol rájuk, mondta Grant, akkor van min eltűnődnie. Bizonyos új vizsgálatok arra utalnak, hogy a szürke papagáj nem kevesebb jelképi intelligenciával rendelkezik, mint a csimpánz. A csimpánzok pedig kétségkívül képesek nyelvet használni. Ez már bebizonyosodott. A kutatók véleménye ma az, hogy a papagájok érzelmi fejlettsége egy 3 éves gyermekének felel meg. Az intelligenciájuk azonban kétségbe vonhatatlan. Képesek jelképekből következtetni. Olyat viszont még nem hallottam, hogy egy papagáj embert ölt volna, morogta Gennaro. A távolból már hallották a hullámverés zaját a sziget partja felől. Már maguk mögött hagyták a vulkáni mezőket, s most sziklás rét feküdt előttük. A kis raptor felmászott az egyik sziklára, aztán hirtelen eltűnt. Hát ez meg hová lett? Kérdezte meglepetten Ellie. Grant a fejhallgatót figyelte. A sípolójel megszűnt. Elment. Előre siettek, s a sziklák között egy kis lyukra leltek. Akkora lehetett, mint egy nyúlüreg. 60-70 centiméter lehetett az átmérője. Mi alatt vizsgálgatták, újra előbújt a kis raptor. Pislogott a fényben. Aztán elszaladt. No, azt már nem, szólalt meg Gennaro. Én oda be nem megyek. Grant nem szólt. Ő meg Ellie a műszerekkel kezdtek babrálni. Grantnek hamarosan kis videókamera volt a kezében, hozzácsatlakoztatva a hordozható monitor. Kötelet kötött a kamerára, bekapcsolta, és leengedte a nyílásba. Így nem fog látni semmit, vetette ellen Gennaro. Várjuk meg, míg beáll, válaszolta Grant. Az alagút felső részében elég volt a fény ahhoz, hogy lássák a sima földfalakat. Aztán az alagút egyszerre csak hirtelen kitágult. Visító hangokat hallottak a mikrofonon át, majd mélyebb, trombitálásszerű zajt. Aztán még többet, sok állat hangját. Hát a hang után ítélve tényleg ez lesz a fészek, mondta Ellie. Igen, de látni a világon semmit sem lehet, vitatkozott Gennaro verejtékező homlokát törölgetve. Az igaz, mondta erre Grant, de hallani jól hallok.
Fülelt még egy kicsit, aztán kihúzta a kamerát és letette a földre. No, akkor gyerünk. Felmászott az üreg bejáratához. Ellie lámpáért és elektromos botért ment. Grant az arcára húzta a gázállarcot, és hátrafelé kinyújtva a lábát kissé esetlenül lekuporodott. Ezt nem gondolhatja komolyan, csak nem képzeli, hogy lemegyünk oda. Tiltakozott Gennaro, de Grant igent intett a fejével. Nem élvezetből teszem. Én megyek előre, utánam Ellie, aztán maga jön. Hé, várjon még egy pillanatig, mondta hirtelen rémülettel a hangjában Gennaro. Miért nem dobjuk be előbb a gázgránátokat? Miért nem csak aztán megyünk? Nem ez diktálná a józanész? Ellie, nálad az elemlámpa? Ellie oda nyújtotta a lámpát Grantnek. Mit szól ahhoz, amit mondok? Mi a véleménye? Kérdezte újra Gennaro. Magam is örülnék, ha megtehetnénk, felelte Grant. A nyílás felé hátrált. Látott valaha is bármit mérges gáztól kimúlni? Nem. Általában görcsös rángásokkal jár. Nagyon heves rángásokkal. Nézze, elhiszem, hogy az ilyesmi kellemes látvány, de... Ide figyeljen, mondta Grant. Azért megyünk be ebbe a fészekbe, hogy megtudjuk, hány állat kelt ki. Mennyi a tojás. Ha előbb megöljük őket, és némelyik állat görcsei közepette a fészekre zuhan, akkor úgy tönkre teheti, hogy többé már nem is látjuk, mi volt ott. Vagyis ezt nem tehetjük. De hát... Ezeket az állatokat maga hozta létre, Mr. Gennaro. Nem én. Dehogy nem. Maga is. A pénze révén. Az erőfeszítései révén. Része volt benne, hogy létrejöttek. Úgy is mondhatnám, hogy a maga teremtményei, és nem ölheti le őket csupán azért, mert most egy kicsit ideges. Nem egy kicsit vagyok ideges, mondta Gennaro. Úgy félek, hogy majd... Kövessenek! Szakította félbe Grant. Ellie odaadta neki az egyik elektromos botot. Grant hátrafelé bepréselte magát a nyílásba. Közben felnyögött. Épp, hogy beférek. Aztán mély lélegzetet vett. Maga elé nyújtotta a két karját, egyfajta suhogó zaj hallatszott, s Grant eltűnt. Az üreg üresen, sötéten tátongott. Mi lett vele? Kérdezte rémülten Gennaro. Ellie közelebb lépett, a nyíláshoz hajolt, és befelé hallgatózott. Aztán bekapcsolta a rádiót, és halkan kérdezte. Ellen? Sokáig nem kapott választ. Aztán távoli hang szólt. Itt vagyok. Minden rendben, Ellen? Megint hosszas csend következett, amikor Grant végül megszólalt. Furcsán, szinte elképetten szólt a hangja. Minden a legnagyobb rendben, mondta. Valóságos paradigma. A kastélyban John Hammond fel-alá járkált Malcolm szobájában. Türelmetlen volt, és aggódott. Miután Malcolm még egyszer összeszedte az erejét, a legutóbbi kirohanáshoz, kómába zuhant, s most már Hammond is kezdett attól tartani, hogy tényleg meghalhat. Természetesen már hívták a helikoptert, de ki tudja, mikor ér ide. Hammondot pedig szorongással és rettegéssel töltötte el a gondolat, hogy Malcolm addig meg is halhat. És fonák módon Hammond számára csak még szörnyűbbé tette a dolgot, hogy olyannyira nem kedvelte a matematikust. Rosszabb volt így, mintha a barátjáról lett volna szó. Hammond úgy érezte, hogy Malcolm halála, amennyiben bekövetkeznék, egyfajta végső elutasítással lenne egyenértékű, s ezt már elviselni is alig tudná. Akárhogy is, rettenetes volt már a szag a szobában. Egészen rettenetes. A rothadó, romló emberi hús szaga. Minden parad. Szólalt meg hirtelen Malcolm. Ide-oda vetette magát a párnán. Magához tér? Kérdezte Hammond. Harding a fejét rázta. Mit mondott? Valamit a paradicsomról? Nem jól értettem, felelte Harding. Hammond tovább járkált. Aztán szélesebbre tárta az ablakot, hogy több legyen a levegő.
Aztán, amikor már nem bírta tovább, megszólalt. Lehet abból valami baj, ha kimegy az ember? Nem valószínű, mondta Harding. Azt hiszem, ez a terület teljesen biztonságos. Akkor nem baj, ha én kimegyek egy kicsit, igaz? Rendben van, mondta Harding. Megigazította a vezetéket, hogy egyenletesebben folyjon az antibiotikumos infúzió. Mindjárt visszajövök. Jó. Hammond kilépett a napvilágra. Közben azon gondolkodott, mi késztette rá, hogy magyarázkodjon Harding előtt. Végül is az alkalmazottjáról van szó. Semmi szükség nem volt rá, hogy magyarázkodjon. Kilépett a kerítéskapun, és végignézett a parkon. Késő délután volt. Ilyenkor szokott elvékonyodni a szüntelen pára, és néha a nap is előbújik. Most is kisütött, s ezt Hammond előjelnek tekintette. Mondjon akárki, amit akar, ennek a parknak igenis van jövője. Még ha az az ostoba, hebe-hurgya Gennaro úgy dönt, hogy felégeti, az sem számít túl sokat. Hammond ugyanis tudta, hogy az Ingen Palo Altói központjában 2 páncélteremben több tucat mélyhűtött embriót őriznek. Semmi problémát nem okoz majd újból felnevelni őket valahol egy másik szigeten, egy másik országban. Így halad előre a világ. Azzal, hogy megoldjuk a problémákat. Most, hogy mindent végig gondolt, arra a következtetésre jutott, hogy Wu nem igazán volt alkalmas a feladatra. Hanyag volt, túl könnyen vett egy ekkora vállalkozást. Azon kívül folyton a javításokon járt az esze. Ahelyett, hogy dinoszauruszokat állított volna elő, javítani akart rajtuk. Hammond a lelke mélyén gyanította, hogy ez volt az oka a park végső bukásának. Wu tehet róla. Azt is el kellett ismernie, hogy Arnolddal, mint főmérnökkel szintén rossz vásárt csinált. Arnold eddigi sikerei igen jól hatottak, de úgy látszik pályájának erre a pontjára már túlságosan elfáradt. És az az örökös aggodalmaskodása. Nem volt kellőképpen összeszedett, és ezért hibákat követett el. Súlyos hibákat. Igen, Wu-ból és Arnoldból egyaránt hiányzott a legfontosabb. A látnoki képesség. A képzelőerő, a hatalom, amely képes a szem előtt felidézni egy gyönyörűséges parkot, ahol izgatott gyerekek nyomakodnak a kerítéshez, hogy megcsodálhassák a mesekönyveikből életre kelt, lenyűgöző lényeket. Az igazi fantázia, a jövőbelátás képessége. A képesség, hogy akár soha nem látott erőforrásokat is mozgósítson az ember, csak hogy megvalósítsa az álmot a jövőről. Nem, sem Wu, sem Arnold nem volt alkalmas erre a feladatra. Ami azt illeti, Ed Regis sem volt szerencsés választás. Harding a legjobb esetben közömbös. Muldoon pedig részeges alak. Hammond a fejét rázta. Legközelebb jobban meg kell majd gondolnia, kiket választ. Gondolataiban merülve elindult bungalója felé egy keskeny ösvényen, amely északnak vezetett a látogatóközpont mentén. Elhaladt az egyik munkás mellett, aki főhajtással üdvözölte. Hammond nem bólintott vissza. Az volt a véleménye, hogy a Tikán törzsbeli indián munkások mind pimaszak. Egyébként, ha a lelke mélyére néz, még azt is be kell vallania, hogy ez az egész kosztarikai sziget nem volt valami bölcs választás. Nem fog még egyszer ennyire nyilvánvaló hibákat elkövetni. A Tyrannosaurus üvöltése, amikor felharsant, rémisztően közelről szólt. Hammond olyan hirtelen pördült meg a sarkán, hogy elvesztette egyensúlyát és elesett. Amikor pedig visszanézett, mintha a kisebbik T-rex árnyát látta volna elsuhanni a sűrűben. Erre közeledett. Mit keres itt a T-rex? Hogy került a kerítésen kívülre? Hammondot egy pillanatra elöntötte a düh. Aztán látta, hogy az indián munkás fejvesztve menekül, menti az írháját,
S Hammond ezt a pillanatot használta ki arra, hogy talpra álljon, és vaktában berohanjon a sűrűbe az ösvény túloldalán. Szinte azonnal rázuhant a sötétség. Botladozott, elesett, nedves levelek és nyírkos föld csapódott az arcába, aztán felkászálódott. Tovább rohant, megint elesett, megint futott, most meredek domboldalon rohant lefelé, és nem sikerült megőrizni az egyensúlyát. Elesett, és tehetetlenül gurult lefelé, pörgött, csúszott estében a puha talajon, míg végül a domb alján megpihent. Sekély, állott vízbe csapódott az arca. Bugyborékolt körülötte a víz, és az orrába ment. Egy kis patakban feküdt, arccal lefelé. Elvesztette a fejét. Milyen ostoba! A bungalójába kellett volna futnia. Hammond átkozta önmagát. Amint lábra állt, olyan éles fájdalom hasított a jobb bokájába, hogy a könnye is kicsordult. Óvatosan megérintette a bokáját. Lehet, hogy eltört. Erőlködve kényszerítette magát, hogy teljes súlyával ránehezedjen, közben a fogát csikorgatta. Igen, majdnem biztos, hogy eltört. Bárcsak minket is elvittek volna a fészekhez, szólt Lex Timhez a vezérlőben. Az nekünk túl veszélyes lett volna, mondta Tim. Nekünk itt kell maradnunk. Te, ezt hallgass meg! Megnyomott egy gombot, mire felvételről Tyrannosaurus üvöltés hangja visszhangzott a hangszórókból az egész parkban. Klassz! mondta Lex. Ez jobb, mint az a másik. Te is megcsinálhatod, mondta neki Tim. Ha ezt itt megnyomod, vízhangja is van. Hadd próbáljam ki! kérte Lex. Megnyomta a gombot. A Tyrannosaurus újra felüvöltött. Úgy is lehet, hogy tovább tartson? kérdezte a kislány. Hát persze, felelte a fivére. Csak tekerünk egyet ezen itt, és... A domb lábánál fekve Hammond ismét hallotta a Tyrannosaurus bömbölését. Uramisten! Borzongott a hang hallatán. Iszonyatos volt, egy másik világ szörnyű ordítása. Várt, hogy megtudja, mi következik most. Mit fog tenni a Tyrannosaurus? Vajon elkapta azt a munkást? Hammond várt, de csak az őserdei tücskök ciripelését hallotta. Aztán rajta kapta magát, hogy visszatartja a lélegzetét, és hosszú sóhaj hagyta el a száját. Sérült bokájával nem tud felmászni a dombra. A vízmosás alján kell kivárnia, mi lesz. Majd, ha a Tyrannosaurus elment, segítségért kiált. Addig is itt nincs veszélyben. Aztán felerősített gyerekhangot hallott. Engedj már, Timi! Én is ki akarom próbálni. Hadd szólíthassam meg most én. A gyerekek! Megint felordított a Tyrannosaurus, ezúttal azonban valami sajátos, kifejezetten zenei felhangja volt a bömbölésének, utána pedig egyfajta hosszan tartó vízhang következett. Ez is jó, szólt a kislány. Most még egyszer. Azok az Isten verte gyerekek! Nem lett volna szabad idehozni a gyerekeket. Csak baj volt velük az első perctől fogva. Mindenkinek csak útban voltak. Hammond voltaképpen azért hozta ide őket, mert azt hitte, Gennaro ettől majd meggondolja magát, és nem semmisíteti meg a szigetet. De hát Gennarót most már úgysem lehet lebeszélni. A gyerekek pedig nyilván bejutottak a vezérlőbe, és játszani kezdtek ott. De hát ezt ki engedte meg? Érezte, hogy egyre vadabbul ver a szíve, és valahogy nehezen lélegzik. Nyugalmat erőltetett magára. Semmi baj. Bár nem képes megbászni a dombot, legfeljebb 100 méterre lehet saját bungalójától és a látogatóközponttól. Hammond ült a nyírkos földön, s az őserdő hangjait hallgatta maga körül. Aztán egy kis idő múlva segítségért kezdett kiabálni. Malcolm hangja nem volt több halk suttogásnál. Minden más odaállt, mondta. Harding közel hajolt hozzá. Odaállt. Azt hitte, Malcolm a halálról beszél. Amikor
Váltás, folytatta Malcolm. Váltás? Malcolm nem válaszolt, csak cserepes ajka mozgott. Paradigma, mondta végül. Paradigmaváltás? Kérdezte Harding. Tudta, mi a paradigmaváltás? Vagy 2 évtizede jött divatba, azóta így illik beszélni mindenféle tudományos változásról. A paradigma voltaképpen ugyanaz, mint a modell, csak más szóval. A tudósok használatában azonban a kifejezés ennél tágabb értelmű. Többet, egy egész világszemléletet jelent. Akkor beszélnek paradigmaváltásról, amikor a tudományos világszemlélet alapvető változáson ment keresztül. Az ilyen változás viszonylag ritka, legfeljebb évszázadonként egyszer fordul elő. Paradigmaváltást kényszerített ki például a darwini evolúció elmélete, vagy a kvantummechanika, még ha kisebbet is. Nem, nyögte Malcolm. Nem, paradigma túl azon. Túl a paradigmán? Kérdezte Harding. Már nem számít, hogy mi többé. Harding mélyet sóhajtott. Hiába minden erőfeszítésünk ellenére Malcolm sebesen siklik a végső delírium felé. A láza emelkedik, s már alig maradt antibiotikumunk. Mi az, ami nem számít? Semmi. Felelte kínlódva Malcolm. Mert minden másképp van. Oda át. És elmosolyodott.